A török hódítók életében a fürdőkultúra meghatározó szerepet játszott. A fürdők nem csupán egészségügyi célokat szolgáltak, hanem a közös szórakozásnak is keretet biztosítottak. Különösen igaz ez a muszlim társadalmakban meglehetősen elzártan élő nőkre. Ha máshová nem is igen járhattak, nem volt az a férfiúi szigor, amely a fürdőzéstől eltilthatta volna őket. A keresztény utazók elborzadva írták, hogy a nők hetente akár 3-4 alkalommal is igénybe vették a szolgáltatást. Székesfehérvár belvárosában a Jókai utca 2 számú ház helyén és telkén Siklósi Gyula régész vezetésével 1987-ben kezdték meg, és 1989. áprilisában fejezték be a török fürdő feltárását a Szent István Király Múzeum régészei. Ezt megelőzően Ficienő, Gerő Győző és Kralovánszki Alán végeztek leletmentést a területen. Az 1960-ban végzett helyreállítási munkák során nyerték el a ház és a fürdő romjai az 1987-es feltárást megelőző formájukat. A kutatás során a Güzel-Dzserüsztem pasa először temesvári, majd budai Beglerbég alapítványából emelt és fenntartott épület alapjainak csaknem a kétharmada felszínre került. Az elmúlt évszázadokat viszonylag jó állapotban átvészelt falakra, vízvezetékekre találtak a szakemberek. A fürdő, mint a feltárás igazolta, előcsarnokból, vetkőző helyiségből és fürdőkamrákból állt. Alapfala 6-szögű volt, amelynek közepén sokszögű kőlapon a fürdő vendégeket masszírozták. A fürdőtől nyugatra 4 magánfürdőkamra részletei kerültek elő. A fürdőkamrákat padló alatti fűtéssel látták el, a falba épített agyagcsöveken vezették a meleg vizet a kádakba. A tűz táplálása a fürdő épület nyugati szárnyában történt. A hátsó traktusban helyezték el a kazánházat és a padló alatti fűtés kemencéit. Székesfehérvárot a korabeli feljegyzések szerint a török korban 5 fürdő és 11 kútház volt, közülük csak Güzel-Dzserüsztem pasa Jókai utcai fürdőjének maradványai tudták feltárni a régészek, a többi teljesen megsemmisült. Evlia Cselebi török világutazó 1664-ben így írt a fehérvári fürdőről. A lelket megnyugtató gőzfürdő dicsérete. Egyetlen fürdője van, de az ikerfürdő.